Sziasztok, sziasztok, drága bogarkáim! Ez itt a John Doe függöny Octogame. Redis már, te baff, köszönöm, szakul szélverlek. Ezt cenzúráz. Bármely pillanatban betölthet a játék. Mindjárt kezdődik a Kalmár játék. 7 játék. Befektem a hangeffekteket. A többiek ellen, hogy túléld. A Kalmár játék! Ez itt adjad meg az életed. Csak lófa fogunk nyerni. Miért nem mozgunk amúgy? Nincs jogunk. Átváltoztatták a bőrszínüket, még először játszunk az Octogames-el, soha nem játszottunk még itt. Ignorálják kérem azt a 6-os szintet. Hol vagy? Ez adja. Konkrétan a másik végébe ennek a szarnak. Yeah! Gyere hozzám. Yippee! Túléltük az első játékot, és sokan elvésztek. És te vagy az egyes, és itt állsz a tetején. Úristen. Ez vajon mi lehet? Még soha nem játszottam ezzel, úgyhogy nem Ez a tudhatom. csőcsavarintó. Ez hogy? Na, kérlek. Gyerünk, recska. Ugorj már! Na, Nem kell neki futni. nem futok, de nem is ugrik. Ott kezdődik. Ugye most csak szivat. Ugorj már! Azt az anyád úristenit. Én megölöm magam. Jó, van még 40 másodpercem. Ezt nem élem túl. De túlélem! Pusztán már gyorsabban kérlek. Ugye most csak szivat. Kedves nézők! Most halkítsák le ezt a videót, amit jelenleg néznek. Szóval. Kettő centire döglöttem meg a rohadt céltól. Na most nézzük a mestert, ahogy alkot. Most melyik játék fog következni? Ötletem sincs, ugyanis még nem játszottunk itt Ez az soha. első, hogy játszottunk ezzel a játékkal.
Úristen, ez mi akar lenni? Ebből vajon mi lesz? Úristen, ez nem copyrightozott. Szerintem amúgy azért van ez a szar, mert az eredeti copyright. Na most szépen, megugram büdös Hé, a Valaki cukor az menjen ki kell. innen? Tudta magát. Én a foxtrosodás. Imádom, hogyha nem nyúlsz a karakterhez, szépen lassan fordul. Ma megint? Vannak más számok is. Ugyanezekkel ráadásul. Egek ura. Gyertek szíveim. Gyere, séfmester. A fő. Van ilyen skin? Most már igen. Követőimnek jobban tetszik, mikor... Ki emlékszik még az USNK-ra, az X-Factor 2019-ből? Senki. És a plazmára ki emlékszik? Az melyikben volt benne? Még ilyen tehetségkutatós hülyeségben volt az benne? Szerintem egy csillag születik be. Kapcsold le a villanyt. És akkor most insertálom a George Michael-től a Careless Whisper című számot. Készülj fel erre az éjszakai küzdelemre. Belé mentem. Nem vagy elég kicsi, hogy elvegyülj. Kitűnsz. Remélem Íri csönd van. benne tudom befejezni. Heten vannak hátra. Íri csend. Senki meg nem mozdul. Aki tud a taktikáról. Nyertem. Túlélte. Egy valaki meghalt. Az éjszaka folyamán. Hatan maradtatok. Szeg benned. Az a démon emote, ami nekem van, amit a Ciso használt. Az az én démon emotom. És akkor most erős hatásszünet. Ó. Megfejtette a titkot. Nem fejtettem a titkot. Ez hogy volt ekkora balfa? Hé, Ez lesétált szárnyas. róla? A jobb oldali az. És senki nem hajlandó menni. A madár megmutatja nekünk az utat. Tud Ez a repülni. csáv az a kedvencem, az a madár. Nem fogsz belehalni egy kis halálba, szívem. Ne légy pont.